Na sziasztok, és üdvözlök mindenkit! Ma a magyar köszönések világába merülünk el. Meg fogjuk nézni, hogyan is köszönhetjük egymást magabiztosan a leggyakoribb hétköznapi helyzetekben. Tartsatok velem, és a végére tuti, hogy profik lesztek. Na akkor vágjunk is bele a leggyakoribb kérdésbe, ami szinte minden nyelvtanulónál felmerül. Szia, vagy jó napot! Mikor melyiket is kell használni? Ugye, hogy ti is gondolkoztatok már ezen? Na pontosan ezt fogjuk most letisztázni, hogy ez soha többé ne okozzon fejtörést. Oké. Ahhoz, hogy megértsük a magyar köszönéseket, van egy nagyon-nagyon fontos dolog, amit először tisztáznunk kell. Ez pedig a tegezés és a magázódás közötti különbség. Gondoljatok rá úgy, mint egy láthatatlan nyelvi térképre, ami segít nektek eligazodni a különböző helyzetekben. Jól van, nézzük is meg. Bal oldalon van a tegezés. Ez olyan, mint egy baráti pacsi. Tudjátok, laza és közvetlen. Ezt akkor használjuk, amikor valakit te-nek szólítunk. A jobb oldalon pedig ott a magázódás. Na, ez már inkább egy tisztelettudó készfogás. Ezt a formálisabb, hivatalos helyzetekben vesszük elő, amikor önnek szólítunk valakit. Rendben, akkor nézzük is meg, hogy működik ez az egész a gyakorlatban. Kezdjük a legkönnyebbel, a leggyakoribbal, hogyan köszöntesz egy barátot. Na, készen álltok. Szóval képzeljétek el a szituációt. Sétáltok az utcán, és hirtelen szembe jön veletek egy jó barátotok. Mit mondanátok neki? Na, lássuk! Hát persze, hogy azt mondanád. Szia Gábor! A szia a leggyakoribb, legbarátságosabb köszönés. Pontosan ugyanaz, mint az angol hi. Szuper egyszerű, és azonnal oldja a hangulatot. Tehát a lényeg a következő. Szia, ha egy barátoddal találkozol. De mi van akkor, ha többen vannak? Nos, akkor jön a sziasztok, ami igazából a szia többes száma. Elég egyszerű, nem? Oké, a baráti köszönések már a zsebünkben vannak, szuper. Akkor lépjünk is egy szinttel feljebb. Nézzük meg, mi a helyzet egy formálisabb szituációban, mondjuk egy üzletben. Készen álltok? Na, ebben a helyzetben a szia már nem lesz elég. Itt egy kicsit udvariasabbnak, tisztelettudóbbnak kell lennünk. Egy formális köszönést kell használnunk a személyzettel, akit ugye önnek szólítunk. Mutatom is, hogy mi az. És itt jön a képbe a jó napot kívánok. Ez a varázsszó. Lényegében annyit tesz, hogy good day. Ezzel megadjuk a tiszteletet, és még egy kellemes napot is kívánunk a másiknak. Két legyet egy csapásra. Szóval ez a tuti befutó. Boltokban, hivatalokban, vagy ha valakivel először találkoztok, ha bizonytalanok vagytok, a jó napot kívánokkal egyszerűen nem lehet mellé lőni. Olyan, mint egy svájci bicska a magyar köszönések között, mindenre jó. Na figyeljetek, mert most jön egy igazi magyar különlegesség. Van a nyelvünkben egy egészen egyedi köszönés, amivel a tiszteletünket fejezzük ki az idősebbek felé. Kíváncsiak vagytok, hogy mi az? Ez a kezét csókolom. Tudom, a szó szerinti fordítása az I kiss your hand kicsit régi módinak hangzik, igaz? De higgyétek el, ez egy nagyon is gyakori és mélyen tisztelettudó köszönés, főleg idős hölgyekkel szemben. Ez a magyar kultúra egyik nagyon kedves kis hagyománya. Pont úgy, ahogy az angolban, a magyarban is használhatunk napszakokhoz kötött köszönéseket. Ezeket formális és félformális helyzetekben is bátran bevethetitek. Nézzük is meg hogyan. Itt is van a 3 legfontosabb. Reggel jó reggelt, délután jó napot, este pedig jó estét. Szerintem ezt nagyon könnyű megjegyezni, mert szinte egy az egyben ugyanaz, mint az angol párhuzamok. Mondjuk is ki együtt. Jó reggelt, jó napot, jó estét. Oké, a köszönésekkel megvagyunk. De hogyan búcsúzunk el? Mert ugye a jó benyomáshoz a távozás is legalább annyira fontos. Nézzük! És itt jön a csavar. A legfontosabb, amit észre kell vennetek, hogy a szia egy igazi 2 az 1-ben szó. Barátok között köszönésre és elköszönésre is ezt használjuk. Viszont a formális elköszönés, na az egy teljesen másik szó. Lássuk is, melyik az. Ez pedig a viszontlátásra, ezt akkor használjátok, amikor eljöttök egy boltból, vagy egy hivatalos találkozó végén. Gyakran fogjátok hallani a rövidebb, kicsit lazább formáját is, viszlát. Mindkettő teljesen jó, a helyzettől függ, melyiket választjátok.
És végül van még egy speciális elköszönésünk. Ezt pont a nap végén használjuk, lefekvés előtt. Ez egyszerre elköszönés és jó kívánság is. Ez pedig nem más, mint a jó éjszakát, pontosan, mint az angol good night. Ezzel kívánunk szép álmokat, kellemes pihenést a másiknak. Na, jöjjön egy villámkérdés. Teszteljük a tudásotokat. Tehát, távozol a kávézóból. Mit mondasz a baristának? Gondolkozzatok egy picit. Semmi gond, ha nem ugrik be azonnal, a gyakorlás a lényeg. Így van, pontosan. A helyes válasz a viszontlátásra. Szuper! Mivel ez egy formális helyzet, és a barisztát magázzuk, vagyis önnek szólítjuk, ez a megfelelő elköszönés. Nagyon ügyesek vagytok. Szóval foglaljuk össze a lényeget. Ha ezt a pár dolgot megjegyítek, nyert ügyetek van. Mindig gondoljatok a tegezés és a magázódás közti különbségre. A szia a barátoké, köszönésre és búcsúzásra is. A jó napot a biztos pont, a formális köszönés. És a viszontlátásra pedig a formális elköszönés. Tényleg csak ennyi az egész. A legfontosabb, hogy ne féljetek használni. Menjetek, gyakoroljatok bátran. Remélem, hogy tetszett ez a kis összefoglaló. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!